elmentem vasúcsire. Kittem földútra, bazd meg. És azon mentem, ilyen jobb kézfelől házak voltak, bal kézfelől mezők. És mentem. És ott ugattak a kutyák jobb kézfelől házból. És megyek tovább. És bal kézfelől hallok valamit, bazd meg, nem tudtam mi. Amit tanultam bal kézfelől, akkor életben marus volt az, bazd meg. A folyó. Kerültem én ide, bazd meg. Hogy kerültem ide? No. És akkor mettük tovább, és megláttam egy nagy hídot, ilyen sárga, fekete, sárga, fekete, sárga, fekete. Le volt festve. Sárga, fekete, sárga, sárga, fekete. Na. Csak azt nem távolról néztem, tényleg mezőszínén voltam, azt mondták utólag, hogy hát de tényleg elhagytam egy... De nekem mondd, ő kérdezte. Láttam egy táblát. Írta rajta, hogy stadion, bazd meg. Mondom, de nem tudom hova, mit tudom én. Azt nem tudod, hogy volt, amikor szoktam hazamenni Vásárhelyre. Írta, hogy stadion, 2 megálló közt ott. És akkor nem tudtam, és mentem tovább a főúton, és megláttam a stadion. Fekete, sárga, És a sárga. És a stadionnak a hátában balkészfelől földút volt, jobbkészfelől csinálták épp az utat, volt vagy 10 méternél. Pitkásztam a sztorit, bazd meg! Nem, ez elő volt, nem, a Marus előtt, hogy még nem tudtam, hogy de most már eljutottam a stadionig, érted? És balkészfelől 10 méternél aszfaltot volt. És nem mondom én, nem piszkolom be, lábim már meg, jobbkész. Nem, jobbkész felül volt az aszfalt, balkész felül mentem az aszfalton. Na és eltette az a rész, hogy jobbkész felül volt a ház, balkész felül a mező, kutyák, Maros, és a híd, sárga, fekete, sárga, fekete. Sárga, fekete, sárga, fekete. Na, déjà vu és... és ahogy távolról megláttuk, voltam magamban, engem nem érdekel, haza akarok menni, ott lakok a dombon, bazd meg. És központot nem kaptam sehogy sem. És mondtam, hogy alatta, vagy mit tudom én, nincs sehol se út. Akkor, mint az Ultimate Survivor, fel fog mászni a hídon, bazd meg. És közelebb jutottam. Bear Grylls. Igen, Bear Grylls amúgy. Haverom, egy voltunk francia légióban, de mindegy. És a híd alatt, sárga, fekete, sárga, fekete. És volt egy, és nem is egy, hanem 3 sáv. Milyen színű? Milyen színű? Fekete-fehér, fekete-fehér. Fekete-fehér, fekete-fehér. Pingvinai gurul le a hegyoldalt. A jeges hegyoldalt. No. És azt nem megtudtad, hogy én már jártam ott. De nézd már oda, kicsit csak. Mondja rendben. Sárga, fekete, sárga, fekete. És akkor eszembe jutott, hogy én ahogy már, vagy hogy már voltam ott. Mikor Vásárhelyen pentru viață mai verde sau mai egészségesen sanitátika. Hogy mondják? Tehát ennek érdekében nyitottak egy olyan kampányt, hogy bringákat lehetett bérelni. Egy bulletinnak 2 órát, vagy egy biciklit, vagy maximum 2. Volt nekem 10 bulletinem, akkor 20 óráig megy. Igen. Akkor nagy életet vittél. Akkor menő voltam. Na de az a helyzet, hogy egy bulletinnak kibéreltem 2 biciklit. Ilyen DHS német változat, kényelmesebb volt minden esetre. Női váz, minden Pegasus. Ezért hagytuk ott. Volt ilyen stoppos fékes, de első fék az ilyen kezes volt. Balkezes. Te vagy a térhang. És akkor eszembe jutott, hogy én itt már voltam, amikor kibéreltünk egyszer egy ilyen biciklit valakivel, rég. És akkor ott sétáltunk. És akkor eszembe jutott, hogy most a híd alatt átmegyek, és azt hiszem jobbra kell megint menjek. És akkor leszek a sportcsarnok rá. De mivel a jobb már egyszer kibaszott velem, hogy kijuttam ide, ahonnan most elindulok, ezért úgy döntöttem, egyenesen meg, se jobbra, se balra. Mentem egyenesen. Megmagyaráztam. Aztán láttam, hogy egy táblán
jobbra ez, balra ez, is arra, is arra. Láttam, hogy egyenesen azt írja, hogy centrum. Na, és akkor egyenesen mentem tovább, mert na, jó döntöttem végül is. És akkor Nagyon ügyes volt. nem, valahogy eljöttem a központig, de ott a templom mellett féltem, mert láttam ember, két szőkenőt se egy ízét, egy feketét. Esküszöm. Sárga, fekete, sárga, fekete. Szőke, fekete, szőke, fekete. Szőke, fekete? Szőke, fekete? És le volt a kő egy ilyen lépcsőre egy üzlet előtt, ember sírtak. És ott volt egy kopasz tag velük, és így ordított rájuk, és megsajnáltak. Kurvák, bazd meg, ahol mi mentünk Ja, először. ahol utólag kiderült, hogy Nem értetted, kurvák hogy mit voltak mondanak? már. Nem értetted, hogy mit mondanak? De értettem, hogy mit mondanak, hozz ide is. Döci! Hozzá nekem is belőle. Jó. Értettem, hogy mit mondanak, és tudtam, hogy miről van szó, épp ezért mentem át az útnak a bal oldaláról a jobb oldalára. Hát de Kéne valami miről toját beszél? venni volna. Aztán utólag, mivel egy hét múlva ott jártunk, eszünkbe jutott, hogy kiderült, hogy kurvák voltak, érted? És ott voltak a stricik. És akkor mentem tovább, és eljöttem a taxisos, megkérdeztem, megmondtam a címet, és mondta, hogy itt lakok, és hazamentem. Mondta, hogy itt lakok. És kérdeztem, hogy nem akarok menni taxival, már olyan messze van, nem tudom én. És mondom, bácsi, na Jazz-től megjártam az Unirics, a stadion, visszajöttem a sárga-fekete fejézénél. Sárga, fekete, sárga, fekete. Pontosan, hidna, és most itt vagyok, nehogy már hazáig ne tudnék elmenni. De Megmondta, nagy. hogy egyenesen fehér, és balra, és ennyi volt.